Hola. Hola. ¿Qué tal el viaje a Mallorca? Milyen volt a mallorcai utazás? Es bonita Mallorca, ¿eh? Ugye, hogy szép Mallorca? Y ahora, ¿qué estáis haciendo? És most mit csináltok? ¿Pero qué es esto? ¿Qué estás haciendo? De hát mi ez? Mit csinálsz? ¿Estás hablando de tú a nuestros espectadores? Tegezed a nézőinket? Sí, ¿por qué no? Miért ne? Podemos hablar de tú, ¿verdad? Ugye, tegeződhetünk. Venid conmigo, gyertek velem. Ven tú también, gyere te is. ¿Qué tal? Bonita Mallorca, ¿eh? Vengan conmigo, vengan ustedes. Vosotros, venid conmigo. Despacio, no corráis. Mirad. Miren también ustedes. ¿Qué estás haciendo? Estoy hablando con ellos. ¿Qué es eso? ¿Esto? Una máquina de fotos. No toques esto. Hay unos niños en esa playa. ¿Ah, sí? ¿Y qué están haciendo? Están jugando. Uf. ¿Qué es eso? Mi az? Esto es una máquina fotográfica. Ez egy fényképezőgép. No la toques, ne nyújj hozzá. Y ¿qué es esto? Mi ez? Összeírtam neked, mi mindenről kell beszélnünk. A változatlan alakú mutatónévmással kezdjük. A ¿qué es esto? Mi ez kérdésben, és az erre adott válaszokban mindig a mutatónévmás úgynevezett semleges, változatlan alakját használjuk. A mutatónévmásnak ezen alakjai is háromféle távolságot jelölhetnek. Esto, ez. Ez itt. Eso, az ott nálad. Aquello, az ott messze. ¿Qué es eso? Oigan, ¿qué es eso? Pollo con tomate. ¿Qué es eso? Esto es un curso de español. Ez egy spanyol nyelvtanfolyam. Esto es el libro Viaje al Español. ¿Y qué es eso? Esto es tu guía de conversación. Ez a te társalgási zsebkönyved. Természetesen ez a forma nem csak ezekben a mondattípusokban fordulhat elő. Ezt használjuk a következő mondatokban is. Esto no me gusta. Ez nem tetszik nekem. Eso me gusta. Azt tetszik nekem. Esto no es verdad. Ez nem igaz. Eso es mentira. Ez hazugság. ¿Y saben qué es aquello? És tudják, mi az ott? Aquello es el edificio del banco. Az a bank épülete. Sí, mirad. Aquello es un banco. Igen, nézzétek, az egy bank. ¿Qué es eso? ¿Es un periódico? Sí, mirad. Esto es un periódico español. Igen, nézzétek, ez egy spanyol újság. Mira, nézd. Espera un momento. Várj egy pillanatig. Most megnézzünk egy rövid jelenetet. Ven. Ven. Siéntate. Mielőtt elkezdenénk a felszólító mód bemutatását, ismerkedjünk meg a velem és a veled alakkal. Ven conmigo, gyere velem. Venid conmigo, gyertek velem. No quieren ir contigo. Nem akarnak veled menni.
A többi alak vele, önnel már nem rendhagyó. Con él, con ella, con usted, con nosotros, con nosotras, con vosotros, con vosotras, con ellos, con ellas, con ustedes. ven con nosotros, gyere velünk. Venid con nosotras. Gyertek velünk. Beszéljünk akkor a felszólításról. Ha valamit udvariasan akarunk kérni, javasolni, ezt többféleképpen is megfogalmazhatjuk. Például a jelen idejű kijelentő alakok segítségével. ¿Me da fuego, por favor? Por favor, ¿me da fuego? Claro. És persze a bűvös por favort mindig hozzátehetjük. Me pasa el azúcar, por favor? Kérem, ideadná a cukrot? Használhatjuk a poder segédigét is. Por favor, puede hablar más despacio? Kérem szépen, beszélne lassabban? Néha egy-egy kérést, felszólítást, felhívást a spanyolok így fogalmaznak meg. ¿Quiere cerrar la ventana? Becsuknád az ablakot? Szó szerint, be akarod csukni az ablakot? Csak hogy ez nem egy kérdés, hanem felszólítás. Emlékszem, nagyon meglepődtem, amikor valaki azt kérdezte tőlem, ¿por qué no vienes a visitarnos? Miért nem jössz el látogatóba hozzánk? Már a nyelvem hegyén volt, hogy azt mondjam, hogy azért, mert még nem hívtál meg. És aztán észbe kaptam, épp ez volt a meghívás. Vamos a ver. Lássuk csak, ez is egy felszólítás. A szoros értelemben vett felszólító alakokkal, az egyes és többes számú tegező formákkal viszont éppen, hogy csak elkezdtünk ismerkedni. Folytassuk a témát. Espera, esperad, Várj, várjatok, mira, mirad, nézd, nézzétek, escucha, escuchad, hallgasd, hallgassátok, oye, oíd, figyelj, figyeljetek, repite, repetid, ismételd, ismételjétek, duerme bien, dormid. aludj jól, aludjatok. Tehát a többes számú tegeződő alakokat úgy kapjuk meg, hogy a főnévi igenév erjét D-vel helyettesítjük, de alig ejtjük. Mirar, mirad. Comer, comed. Vivir, vivid. Tudnunk kell viszont, hogy Latin Amerikában a többes számú felszólítás tegeződő formáit nem használják. Gondolom az előző gesztusokból könnyen kitalálták a felszólítások értelmét. Persze néha a gesztusok is eltérnek. Azt, hogy gyere ide, így mutatjuk. Ven aquí. Ven acá. Tiltó alakokat eddig még nem használtunk. Ezeket és a magázó felszólítást ugyanis másképp kell képezni. No corras. Ne futkározz. No hables, ne beszélj. No hablen, ne beszéljenek. Hable despacio, por favor. Beszéljen lassan, kérem. Por favor, hablen con él. Kérem szépen, beszéljenek vele. Erre még visszatérünk. Most menjünk vissza Majorkába. Jól figyeljenek. Mirad y escuchad bien. Qué bien. Sí, es muy bonito. Ven. Mira, Carmen.
Perdone usted. Toma. Gracias. ¿Qué estáis haciendo? Estamos jugando. ¿Y vuestros papás? No están aquí, estamos con mi hermano Álvaro. ¿Con tu hermano? Sí, mire. Hola, buenos días. Buenos días. Hola. ¿Qué es eso? Antonio, no toques. Vale, vale. Es una cámara de vídeo. ¿Sí? Sí, sí. Hola, soy Álvaro. Encantada. ¿Qué tal? Voy al pueblo, al médico, con la niña. ¿Qué es eso? Pobrecita. ¿Y los niños? Ustedes van a... No nos hables de usted, hombre. Vale, vosotros vais a... No te preocupes. Nosotros nos quedamos con ellos. Muchas gracias. No molestéis a estos señores. Vuelvo enseguida. Hasta luego. Adiós, hasta luego. Vengan, vengan con nosotros. De tú, por favor. Bueno, pues venid. Vamos, Juan. ¿Y el trabajo? ¿El trabajo? Mira, Carmen. ¿Qué estoy haciendo? Estás comiendo un helado. Sí. ¿Qué estoy haciendo? Estás pelando un plátano. No hagáis eso. Vamos, Ala. Vamos. ¡Carmen! ¡Ven! ¡No! ¡No, no! ¡No hagáis eso! ¡Por favor! ¡No! ¡Cuidado! Tenemos que acabar. Be kell fejeznünk. Visszatérek a magázódásra, mert legközelebb a magázódó felszólításról lesz szó. Que lo pasen bien. Minden jót. Hasta la próxima. A legközelebbi viszontlátásra. Hasta la próxima.